Mi egy évszázad? 36.524 nap. Milliárd és milliárd étkezés. Megszámlálhatatlan találmány, élet. De nekünk egy igazi szívügy. Good morning! 100 év története van minden egyes Globus konzervben. 100 évnyi, kérsz még? 36.524 napnyi, jó reggelt, milliárd és milliárd köszönöm, és megszámlálhatatlan megőrzésre váró pillanat. Itt az idő kívül-belül megújulni, mert a brand sokkal több, mint a termék. A Globus az, hogy képes az ember és a természet együtt új dolgokat alkotni. A Globus az, hogy van, ami inspirál minket. Van miért megőrizni az értékeket, mert ami igazán fontos, az kortalan. Hogy van remény egy élhetőbb világot teremteni a technológiával. A Globus az, hogy van miből és van kinek akár azonnal ételt tenni az asztalra. Azt mondtuk, kívül-belül megújulunk, és komolyan gondoltuk. Bemutatjuk tehát a megújult Globust. Vibráló lágy színvilága, letisztult kreativitása rengeteg meglepetést tartogat. Dinamikus, mégis hagyományos, játékos, mégis egyértelmű. Pont, mint a megragadó logója. És a külső csak a kezdet, mert 100 éve a szívügyünk a Globus. És amit igazán szeretünk, azzal megváltoztathatjuk a világot.